Vedd a derekadra a derékpántot, és a biztonsági gumi alatt vezesd át a derékcsattot. Ellenőrizd, hogy a csatt a helyére kattant-e. A body részt igazítsd oda a derekadon, ahol majd a csípődön szeretnéd hordozni a babát. Vedd fel a babát, majd a térthajlatait igazítsd a body széléhez. Simítsd a hordozót a hátára, és ügyelj arra, hogy az egyik kezeddel mindig tartsd a baba hátát. A hátad fele eső szárat a baba és a saját karod alatt vezesd el. Majd átlósan az ellentétes oldali válladon vesd át. Ezt a szárat feszesre húzva a két térdet között rögzítsd. Majd a másik szárat a baba másik karja alatt vezesd el. A két szárnak kereszteznie kell egymást, így tudsz hurkot képezni a térdet között lévő szárból. Miközben tartod a babát, húzd ki a térdet között lévő szárat, és hajtsd át a vízszintesen futó szár fölött. Ekkor a másik szárat fogd a két térdet közé. Most már mindkét szárat biztonságosan megfoghatod a kezedben. Húzd feszesre a szárakat, és a baba lába alatt vezesd el. Keresztezd a szárakat, majd a derekadon keress egy pontot, ahol dupla csomót köthetsz. A válladon futó szárat kiterítheted a vállcsúcsodon, hogy kényelmesebb legyen a hordozás. Ellenőrizd a kötést, ha szükséges, a body magasságon ekkor is állíthatsz még.